Sziasztok! Új vagy a pajtában? Én Wilbur vagyok. Wilbur, én vagyok. Én? Szép név. Nem én. Samuel, a birka. Hű, mi történt veled? Ha? A világ első malacsálója! Tadá! Szerintem jobb, ha rám hagyod a hálószövést. És csak teltek, múltak a hetek, és igencsak hosszú hetek voltak ám, és vártunk, de most ez a kemény munka végre meghozta gyümölcsét. Hű, a mindenét, a tojások, és most meg ide süssetek. Hű, Gussie, remek munkát végeztél. Nem véletlenül hívnak lódanyónak. Gratulálok! Nézzenek oda! Igen, köszönöm. Nem volt könnyű, de megcsináltam. Megcsináltad? Hát viccelek, édes. Megcsináltuk,